Sziasztok! Megnézzük, hogy vágyik-e rátok a szeretett személyetek, vagy gondol-e rátok egyáltalán, fog-e jönni, vagy mi történik vele. Szóval most erre keressük a választ, úgyhogy lássunk is hozzá, megnézzük, hogy mi a helyzet vele most. Nem tudom, hogy történt-e köztetek valami az elmúlt időszakban, de lássuk, hogy ő hogyan éli meg a jelen pillanatot. Mit lehet róla tudni most? Most néhány esetben előfordulhat, hogy volt találkozás, vagy legalábbis erre gondolhat, hogy egy korábbi titkos találkozásra, ami új reménnyel töltötte el a magányosságában, vagy legalábbis kicsit kirázta abból kirángatta abból az érzés és gondolatvilágból, amiben ő korábban volt, amiben egy elveszett szerelmet, vagy egy elveszett kapcsolatot síratott. És akkor megnézzük, hogy mit tudhatunk meg itt most bővebbet, például a tolvajról. Mi az, amit itt most megtudhatunk a tolvajról pluszba? Látom, hogy elrébb hozom. A tolvajról mit tudhatunk meg még pluszba? Lehetséges, hogy ez a reményteljes kapcsolat, vagy ez a találkozás, amit ő ilyen nagy reménnyel várt, annak nem lett olyan pozitív vége, mint ahogy azt ő szerette volna, illetve az is lehetséges, hogy ma ő benne váltott ezt ki valamilyen olyan belső konfliktust, ami elbizonytalanította leginkább a körülményeivel kapcsolatban. És megkérdezzük még azt, hogy akkor mit lehet tudni erről a látogatásról. Milyen látogatás ez? Mit tudhatunk meg erről? Olyan volt, mint a múltban, vagy ha a múltban történt, akkor ugye, mint mondtam, lehet, hogy egy múltbelire gondol, és amelyik csodás ajándékként hatott rá mind a kémia szempontjából, tehát, hogy nagyon kellemes megélései voltak, ugyanakkor pedig azt is érzi, vagy gondolja ezzel a találkozással, vagy ezzel a korábbi megéléssel kapcsolatosan, hogy ez nem elég. Érdekes mód ez jött most, hogy ez nem elég, tehát, hogy olyan, mintha többet akarna. De megnézzük, hogy mit jelent itt az özvegy férfi, mit lehet erről tudni. Ha egyben mondom a két mondatot, ami eszembe, vagy hát ami jön. Nagyon sok mondani valója lenne, és nagyon sok akadályt érez, hogy ezt el is mondja. Tehát, hogy sok mindent szeretne mondani, de sok akadályt gondol közbe, hogy azért nem mondhatja el, vagy nem hozhatja a tudomásodra, vagy másnak a tudomására, és itt a házassággal kapcsolatban is kérek szépen, hát ez bizony lehet egy tényleges házasság,
vagy egy olyan valódi tartós kapcsolat, ami lehet, hogy például ez, hogy ő gondolkodik egy múltbeli találkozáson, ami új reményt adott neki, akkor ez abba az irányba vitte el az ő gondolatait, hogy egy jövőbeni elkötelezett kapcsolaton fontolgat magában, egy új kezdet, egy új alapokra helyezett életszakaszt, vagy kapcsolatszakaszt, viszont ami még benne van, ez egy nagy félelem, és félelem attól, hogy lehet, hogy ő nem tud megküzdeni a saját idézőjeles démonaival, ami lehet például az, hogy ő nehezen tud igazat mondani, de lehet az is, hogy drog vagy alkohol, vagy lehet egy olyan is, hogy ő túlzottan kötődik, és túlzottan nagy elvárásokat támaszt, és hát ezektől, tehát valamelyiktől, ezek közül, vagy mindegyiktől nagy félelmet is érez ezzel kapcsolatosan. Tehát látszik, hogy valami más gondolatai vannak, mint ami eddig voltak, de minden esetre ez a találkozás, ez egy korábbi, vagy nem túl régi, reményteljes találkozás, az elgondolkodtatta, és most ugye arra voltunk kíváncsiak, hogy mit tudhatunk meg róla is, ezt látjuk, hogy ő vele most ez történik. És megnézzük akkor, hogy hogyan függ ez veled össze. Mit gondol rólad, gondol-e rád egyáltalán, vagy te vagy-e ez, akivel ez a találkozás megtörtént, vagy valaki másra gondol. Tehát lássuk azt, hogy ez a szeretett személy a nézőről mit gondol. Mit gondol a nézőről a szeretett személy? Mit gondol a nézőről a szeretett személy? Hát, ha ezt így első ránézésre nézzük, akkor úgy tűnne, hogy nem túl jó dolgokat gondol. Bár vannak itt olyanok is, hogy ami kapcsolódik az előzőhöz, hogy lehetséges, hogy tett ő korábban hamis ígéreteket, amelyek benne szülnek leginkább konfliktust, és lehetséges, hogy amikor rád gondol, a folyamatos hiányérzetet éli meg. És ezt olyan szinten éli meg, ezt a hiányérzetet, hogy szinte belebetegszik. Lehetséges, amit az előbb is mondtam, ott is az látszott, hogy az a találkozás olyan gondolatokat indított el benne, amitől úgy érzi, hogy nagyon jó az, minden nagyon szép, de nem elég, mint hogyha többet szeretne belőled. De akkor megkérdezzük azt, igen, hogy mit tudhatunk meg a kevés pénzről itt? Mi az, amit ennyire hiányol, amit nem tart elégségesnek? A kevés pénzzel kapcsolatban szeretnénk többet tudni, hogy mi az, amire a gondolataiban vágyik. Hát sokkal több szenvedély az, amit ő szeretne, és ha te egy idősebb személy vagy, akkor abszolút rád gondol, és arra, hogy ez a szenvedély, ez végül is a te szomorúságodat, a magányodat, azt feloldja, illetve azon könnyítsen.
Ha nem te vagy ez az idősebb személy, akkor lehetséges, hogy van az ő életében, környezetében egy másik, aki, akivel kapcsolatosan úgy gondolja, hogyha ő neki ez úgy jön most, hogy szenvedélymániája, tehát, hogy ő a testiséget nagyon preferálja és nagyon szeretné megélni, az szembe kerül ennek a személynek a vágyaival, vagy kívánságaival, és ez okozna neki, annak a személynek nagy szomorúságot, hogyha ő engedne a maga kívánságának, így a vágyak megélése tekintetében. És a betegségre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát igen, az, amit mondtam, így összességében az elején, tehát, hogy neki nem elég az, amit megéltetek, így a testiség, itt nagyon mély érzéseket mutatnak, szinte már beteges szintű érzéseket, ami viszont képes az ő magányát, bezárkózottságát eltüntetni, képes megszüntetni ezt a nagy egyedül vagyok érzést tulajdonképpen. És akkor a bosszúság, hát legyen akkor a bosszúság, hogyha már azt mondtam, akkor a bosszúságra kérünk még. Nem arra néztem, de úgy látszik, hogy mégis a bosszúságról kell előbb. Igen, mert a bosszúságnál az jön, hogy ami az előbb is volt, hogy ő benne olyan belső vívódások indultak meg, vagy vannak folyamatban, és ez teljesen hozzád kapcsolódik, amit az előbb is láttunk, mert annak az ismétlődését és a más szemszögből való megközelítését látjuk itt most, hogy beszélni, mert veled nagyon jó megélni ezeket a dolgokat, nagyon szeretné elmondani mindazt, ami az ő belsőjét így mardossa. Na de akkor most megkérdezzük, hogy a hamisságot, amit az előbb is akartam, hogy mi az, ami miatt ő esetleg nem mondja el ezeket, hogy mi van benne. A múltbeli tapasztalatai miatt nagyon sok benne a félelem, nagyon fél attól, hogy ez csak ábránt a te szerelmed, és hogyha valami kiderülne, most ez jön, hogyha valami kiderülne, akkor te nem szeretnéd, nem hátat fordítanál neki, és ettől ő nagyon fél, sőt, retteg, úgy érzékelem, hogy ő retteg attól. És itt ez a konfliktust is, akkor ez így kapcsolódik hozzá, hogy azért nem merő nyíltabban kommunikálni veled, és elmondani azt, hogy mit szeretne, mert fél attól, hogy ha kiderülne, ha te megtudnád, hogy ő kicsoda, vagy ő micsoda, és hogyha őt így tényleg olyannak látnád, akinek ő gondolja magát, akkor nem szeretnéd, és akkor ő megint ott maradna egyedül, és ez van benne. Hát ezt most így nagyon érzékelem az ő energiájába, hát nem mondanám kétségbeesésnek, de ez ilyen nagyon mély ellentmondást érzek így most vele kapcsolatban. És megnézzük akkor, hogy milyen érzései vannak irántad. Mit érez a személy? Mit érez ez a személy irántad? Mit érez ő? Mit érez ő irántad? Mit érez? Mit érez ő a néző iránt?
hát te vagy számára az otthon, a biztonság, a stabilitás. Az érzéseiben azt jelent meg, hogy veled szeretne egy kapcsolatot, egy olyan kapcsolatot létrehozni, amiben sok a beszélgetés, és tulajdonképpen valamiféle módon szentesített kapcsolat is. Nem biztos, hogy egy házasság, nem biztos, hogy egy ilyen típusú, de egy olyan kapcsolatot szeretne, ami egy bizonyos módon elkötelezett kapcsolat. És meg szeretném kérdezni akkor, hogy mit jelent itt az utazás. Nagyon mély szerelemmel van, nagyon mély szerelmet érez irántad, és olyan, minthogyha ez csak egyre erősödne. Tehát itt a hűség lapjával megerősítve, nyomatékosítva, a házasság lapja felé haladva. Tehát ez egy olyan, és ugye a házból, tehát a stabilitásból kiindulva, én nekem az érzésem, hogy benne egyre erősödik ez a nagy érzelem, amit irántad érez. És az üzenetre is kérnék szépen. Nem meri elmondani, újra és újra végigjátsza magában ezt az egészet, és nem meri elmondani neked azt, amit ő valójában érez és gondol, amit már itt az előbb is láttunk. És a házasságra kérnék szépen most a házasság lapjára, hogy az miért van itt, mit kell arról tudnunk. Hát akkor mondom, hogy egyes esetekben itt hármas kapcsolódásról is lehet szó, és ott arra vágyik, hogy az szűnjön már meg, legyen már vége. És akkor a levélre is kérnék szépen. Igen. Itt most úgy jössz ki megint, hogy te vagy az, akitől távol van, és nagyon vágyna a veled való beszélgetésre is. Akkor itt az előbb, amikor mondtam, hogy nagyon szeretné, nagyon vágyik arra, hogy ez a kapcsolat megszűnjön, és ugye sokan feltehetitek ezt a kérdést, hogy de hát akkor miért nem csinál valamit, és ez teljesen jogos kérdés tulajdonképpen. Csak mindannyiunknak van olyan életfeladata, amit meg kell oldania az élete során. És ahhoz bizonyos fejlődés, lelki értelemben vett fejlődésre van szükség, és ő még lehet, hogy ezt így nem érte el. Illetve láttam olyan, nem is egy olyan életutat, ahol olyan iszonyú nehéz nehezítések vannak beletéve, hogy például nem csak, hogy mondjuk a párkapcsolata az, amelyik őt visszahúzza, visszafogja, hanem például a gyereke is, és ráadásul nem is egy gyerek, hanem 2 gyerek, sőt, az unoka is azért született, hogy őt bántsa, úgy értem, hogy bántsa, hogy nehezítse ezt a döntést. Persze ezt megelőzte az is, még mondjuk az unoka meg a gyermek születés előtt, hogy lehetett, vagy volt lehetősége arra, hogy meglépje ezeket, és akkor ez egy kicsit felvázolja talán azt előttetek, hogy úgy működik az életünk, hogy az élet feladataink megoldására ott a 35 év, 40 év környékén kapunk lehetőséget, hogy elinduljunk abba az irányba. És ha nem választjuk ezt, akkor elkezdenek olyan irányba fordulni a dolgaink, amelyik egyszer, majd olyan 45 vagy 49-50 éves kor környékén ilyen bum, tehát egy
ökölcsapással gyomroznak. Aztán, hogyha még ott is azt mondjuk, hogy nem, én nem lépek az életutamra, nem, én nem csinálom, mert én jobban tudom, akkor alakulnak az események, és 55 éves kor után már nem csak a gyomrot üti ez az ökölcsapás, hanem az arcodba is, és akkor hát el tudjátok képzelni egy boxmeccsen, amikor úgy telibe találja, de igazán telibe találja az arcát, tehát ott minden van. És akinek meg van írva, annak vannak ilyen szituációk, és láttam ilyen embereket, akiknek például az unoka is azért született, mert ő az arcba vitt ökölcsapás, aki nem engedi, hogy már 10 éve mondjuk ki akar lépni a házasságból, de nem volt meg az ereje, és aztán lett még egy gyerek, és aztán lett az unoka, és ezek mind-mind ott van a felelősség, és ezt, mert egyébként egy jó ember ezt nem tudja megtenni. Tehát, hogy itt szerintem, aki mikor azt akarja sokan azt, hogy na, lépjen már ki, váljon el, akkor ő nem is szeretnétek azt, mert akkor olyan ember tud ilyet csinálni, aki egyébként egy csélcsap szélhámos. Tehát azt az embert olyannak szeretitek, amilyen, akkor azért szeretitek, mert ő egy korrekt, felelősségvállaló ember, és itt egy ilyennek látom, és érzem inkább az energiáját, aki nagy dilemmában van, és inkább még vár. Csak vár arra, hogy a reményei teljesüljenek. És nem tudni, hogy ezek fognak-e, de megnézzük, hogy a közeljövőben azért fogtok-e ti valamilyen módon kommunikálni, vagy találkozni. Mire lehet tőle számítani, azt nézzük meg a következő néhány napos, egyhetes időszakban. Ez a szeretett személytől a néző mire számíthat? Mire számíthat tőle? Mire lehet számítani, mire számítson a néző a szeretett személyétől a következő mondjuk egy hétben? Mire számítson, mire számíthat? Hát, ez alapján azt tudom mondani, hogy találkozásra annyira nem, mert a középső helyen a távolságot jelölő lap van, illetve azt is, arról is beszélnek az energiák, hogy attól függetlenül, hogy ő belebetegszik a vágyódásba, a találkozás után, a beszélgetés utáni vágyódásba, ettől függetlenül a távolság lesz a jellemző, és itt meg a szomorúsággal pedig a hiánynak, a hiányérzetnek az erősségét akarja még inkább kidomborítani az energia, tehát vagy megerősíteni, hogy felfokozni, hogy itt úgy alapvetően a hiányodat éli meg. És akkor a hamisságra kérnék szépen, hogy mit lehet erről tudni. Mit lehet erről tudni a hamisságról? Hát, és a betegségről is, ahhoz is kérnék szépen. Fél magától az érzéstől is, és ugyanakkor pedig, amit itt mondtam, elképesztően nagy és vágyak vannak benne irányodba. És ha megfigyeltétek most ebbe a kirakásba, szinte az összes kérdezésnél kijött a szerelemlapja, tehát ő benne, akinek az energiája most itt van, az ő érzései azok nagyon mélyek és nagyon elkötelezettek tulajdonképpen, még akkor is, ha nem biztos, hogy ennek ő teljesen tudatában van, mert azt hiszem, ezek a sok ellentmondás, ami itt van, az azt is jelenti egyben, hogy ő nem biztos, hogy ezzel ő
tudatos, hogy ebben ő tudatos. És akkor például ilyen az akkor lehetséges, hogyha van neki egy olyan gyermekkorban szerzett gátló parancsa, hogy ne érezzen. Tehát amikor úgy alakult az élete, hogy ő vagy a körülmények arra ösztökélték, hogy ő letiltotta magában a fájdalmat, az érzéseket, mert ezzel ő nem tudott mit kezdeni. És ennek a feldolgozása, illetve feloldása is a feladatai közé tartozik, és itt például erről is lehet szó, hogy ezért nem tud megbirkózni, vagy túl sok mindennel kellene egyszerre. És akkor még a szomorúságra is kérnék szépen, hogy mi az erről mit tudhatunk meg. Hát ez nagyon érdekes, tehát, hogy azt mondtam, hogy a hiányérzet az nagyon mély benne, és egyre nagyobb lesz, egyre inkább ezt erősíti itt a szomorúság és a kevés pénzlapja. És itt az utazással és a halállal az azt jelenti, hogy ez valami nagy átalakulásban segíti őt. Na és akkor ez is kapcsolódik ehhez, amit mondtam az előbb, hogy nem biztos, hogy tudatában van annak, hogy ő milyen mély benne ez az érzés. Azt tudja, hogy fél, hogy elveszti ezt a szeretetet, vagy ezt az érzést, vagy ezt a vágyat, mindegy, hogy ezt ő nála mondjuk a fejében, vagy benne keveredik, hogy nem biztos, hogy külön tudja választani mindig ezt, hogy most vágy, vagy szerelem, amit érez. A lényeg az, hogy ez egy nagyon nagy hiány állapotot eredményez nála, és ahhoz, hogy ezt át tudja alakítani, ahhoz erre van szükség, megélni ezt a hiányodat, megélni ezt a hiányt, amit a te hiányod okoz neki, és ez fogja majd az ő szellemi és lelki átalakulását támogatni. Ez méretetlenül nagy vágyakozás. És például akkor itt visszacsatolok arra, hogy egy ikerláng kapcsolatban, ezt nem mondom, hogy ez az, de egy ikerláng kapcsolatbannak is tulajdonképpen pontosan ez a célja, hogy ezt a mérhetetlenül nagy, mély szerelmet, érzést megélje a szenvedéllyel együtt, és ez olyan kínokat okoz a számára, ami olyan tettekre és lelki átalakulásra sarkalja, amit senki és semmi más nem képes kiváltani benne, csak ez az érzés kavarkád itt minden. És nekem most ez nagyon ez jött, hogy ez ennek a lapokkal való bemutatása. És úgy látszik, hogy most ennyi, amit el tudok mondani. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok és megnéztétek. Örülök, ha megírjátok, hogy rezonált-e veletek, vagy hogyan rezonált, vagy esetleg mennyire volt így számotokra befogadható. Ha egyéni kivetést segíthetek nektek, akkor kérlek a leírásban szereplő elérhetőségen keressetek. Ha arra vagytok kíváncsiak, hogy mennyire illetek össze a párotokkal, akkor az is található ott egy link, ahol ezt úgy meg tudjátok, vagy tudtok rendelni ilyet. De hogyha például belső gyermekgyógyítás, vagy egyáltalán egy kapcsolattal összefüggésben önismereti munkát, vagy hogy megnézzük, hogy miért van, vagy mi az a ok, ami például benned kiválthat egy olyat, hogy ő fél hozzád közeledni, akkor azt is meg tudjuk nézni, és az is alkalmas arra ott a lenti elérhetőség, hogy ez ügyben keressetek. És köszönöm szépen, hogyha lájkoltok, vagy feliratkoztok, ha még nem vagytok feliratkozva. És mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!